Engedjétek hozzám a gyermekeket. Amikor pedig az embernek fia eljön az ő dicsőségében, összegyűjtetnek előtte minden népek, és ő választja el őket két részre. Ez az én testem, mely ti érettetek adatik. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemben. Saját fülemmel hallottam, mikor azt mondta, hogy lerontja Jeruzsálemet. És Isten fiaként visszatér a földre. Így volt-e? Ti mondtátok! Isten káromlás! Hazaárulás! E világ mióta fennáll ő, mi volta? Sűrű változás.